Hamvazó szerdával zárul a farsangi vigadalom időszaka, Magyarország egyes tájegységein ez egy nappal tolódik a torkos vagy zabálos csütörtökig, amikor a farsangról megmaradt ételeket elfogyasztják. A nagybőjt időszaka, ami ugye Hamvazó szerdán indul el, az 2024-ben február 14-e volt, és egészen nagypéntekig, tehát a húsvétnek a nagypéntekéig tart. Ugye azért azt tudni kell, vagy érdemes, hogy a húsvét maga egy változó ünnep, tehát azt minden kori napi egyenlőséget követő holtölte utáni első vasárnap, a húsvét vasárnap, és innen számolják vissza a 46 napot, a teljes 46 napot hétfőtől péntekig, és így kapjuk meg ugye Hamvazó szerdát. Mit jelent végülis, mit is élünk meg a bőjt alatt? Maga a bőjt, nagy bőjt, illetve ez nagyon szorosan összetartozik a húsvéti ünnephez, az egyházi, keresztény egyházi liturgiának, ez legyen akár ortodox, a keleti, a görögkatolikus, a bármelyik reformált egyháznak is az egyik legszigorúbb és legnagyobb sátoros ünnepe a húsvét, a karácsony, illetve a pünkösd mellett. Amit ugye a farsang időszakát, a világi szokások, ezt a 40 napot és a húsvét idejét egyértelműen a keresztény szokások, szokáshagyományok határozzák meg. A nagybőjtben, tehát a nagybőjti időszakban két nagyon fontos dologra emlékezünk. Az egyik a valláshoz kapcsolódóan Krisztusnak a 40 napos bőjtölése, mielőtt elkezdte a tanítását, megindult ugye Krisztus a tanításával, illetve a másik konkrétan Krisztus kereszt halálára emlékezünk meg mi is egy kicsit az ezzel való megtisztulással és szenvedéssel. Krisztus halála után elérkezik a hús ismételt magunkhoz vétele, vagyis a húsvét. Nagybőjtnek is, mint szokásnak, nagyon sok változata volt, illetve történelmi rétege volt. Ehhez nem csak tehát a vallásban, a vallás gyakorlása mentén a lelki megtisztulás, a fizikai bőjtöléssel pedig egyfajta testi megtisztulás is megtörténik. Az írott forrásokból tudjuk, hogy a nagy bőjtöt, vagy a bőjtölésnek a szokását a 4. századtól gyakorolták már az ős keresztény egyházban, és 1071 után II. Orbán pápa volt, aki kötelezően és szigorúan bevezette ezt a 40 napos nagy bőjtöt. Alapvetően a kor embere, a középkori kor embere, ez a nagy bőjt azt jelentette, ezt a szigorú bőjtöt, hogy naponta általában egyszer étkeztek, ez vagy az ebédi étkezést jelent, vagy pedig a napnyugta utáni étkezést. Tehát egy étkezést vettek magukhoz az emberek, ami a 18. században enyhült egy kicsit, akkor áttértek a napi kétszeri étkezésre. A bőjtnek a szigorúságát az is mutatja, hogy kifejezetten kenyeret, vizet fogyasztottak, illetve különböző gabona ételeket. Tehát itt kása ételekről van szó, amit zsír nélkül készítettek el, tehát gabona magvakat, búzát, árpát, zabkását fogyasztottak, zöldséget lehetett hozzá enni, különböző gyümölcsöket, és az állati tejtermékek, tehát a túrót, a sajtot, a tejet, ilyet semmit nem fogyasztottak, illetve a tojástól is tartózkodtak. Ez a mai napig a két szigorú bőjti nap, a Hamvazó szerdára, és a nagypéntekre ez a mai napig is megmaradt. Halétel volt még egy kivétel, tehát ugye a vízben élő állatoknak a halétele, és az itteni sár közben ugye a Duna mellett élőknek a hal az egy, a réti csíknak a fogyasztása, tehát a halételek fogyasztása, illetve a visszabályozás előtti halászat óriási méreteket töltött. Tudjuk, hogy Mátyás korában akár vizával Európát a Magyarország látja el hallal, ami utána végül is kipusztul a Duna folyása mellett, de a halnak a szállítása, a halkereskedelme a bőjti napok miatt egy nagyon nagy fokú bevételi forrás jelentette az egyház, illetve az uradalmi birtokoknak. Tehát a hal volt mellette még a bőjti ételhez elfogadott táplálék, amit magunkhoz lehetett venni. Szintén fontos, hogy a bőjtölés, még akár a középkor alatt a szigorú bőjtnél is voltak kivételek, és ettől mindenki tudta, és el is tértek tőle. Tehát a nagyon időseket, a betegeket, a nagyon komoly fizikai, kemény fizikai munkát végzők, a gyermekek, a
terhes nők, ezek mindig kivételt képeztek a böjtölés szigorúsága alól. 1966 óta enyhültek a böjti szokások, mely szerint naponta kétszeri étkezés alkalmával nem szabad jól, és egyszer pedig jól lehet lakni. Nagybőjti időszaknak ugye egyrészt az étkezések mellett egy nagyon komoly bűnbánati, lelki megtisztulása szerepe is van, és ennek is a 4.-5. századtól tudjuk, hogy ez összekapcsolódik azzal is, hogy a nyilvános bűnbocsánat kérés ebben az időszakban történik meg. Azt lehet mondani, hogy a korabeli társadalom, akár már a régebbi, az ókori, vagy a 4. századi ősegyházi társadalomban is, ha valaki olyan főbenjáró bűnt követett el, akár valami fajta gyilkosságot, az egyik legnagyobb bűn az eretnekek voltak, ugye a hittagadók, a más házastársával együtt élők, tehát a házastársi megcsalás is egy ilyen főbenjáró bűnnek számított, és ha ez kiderült, akkor ennek nyilvános bűnvallásának kellett lennie. Ezt nyilvános bűnbocsánatot kellett ezekért a főbenjáró bűnökért kérni és kapni, és vezekelni érte. Alapvetően mind a világi, mind pedig az egyházi bíróság kimondhatta ezeket a vezekléseket. Nagyon gyakori volt, hogy a hamvazó szerdától a mai napig, ugye ezt nevezzük, miért nevezzük hamvazó szerdának, hamvaszkodnak a hívek, általában az előző virágvasárnapi barkát égetik el a templomban, és ezzel rajzolnak keresztet a hívők homlokára. A nagy bűnösöket, főleg a férfiakat nagy zarándokútra küldték el. Annak a misztériumára készülünk föl, annak a fájdalmát akarjuk átélni, amit Krisztus átélt a kereszt halála előtt, és ennek a misztériumnak, annak az örömét kapjuk meg utána, ami magával a feltámadás örömével számunkra is eljön. Szintén a közösség számára fontos volt tehát nem csak a testi-lelki megtisztulást jelenti tulajdonképpen a nagybőjt, hanem hozzátartozott az is, hogy ebben az időszakban a nemi élettől teljes mértékben távol tartották magukat az emberek. Tehát amit a farsang alatt főleg egy ilyen elszabadult erkölcsök jellemeztek, azt ebben a nagy bőjti időszakban a házastársi szexualitástól is távol kellett magukat tartani. Továbbá a közösségek nem tarthattak lakodalmakat, ünnepségeket, tehát mindenfajta vigadalomnak a megvonása, társadalmi, közösségi, egyházi megvonása is élt ebben a nagybőjti időszakban. Ennek következménye nagyon jól megfigyelhető például a gyermekáldások számában. Az évszázadok alatt a kultúra folyamatosan változó, ahogy a nagybőj szokásai is állandó változásban vannak.